Bemutatjuk a videót, melyben széttörünk még egy utó 35D. Mehet. Tanti Árpád fogja széttörni. Most jön a nagy csapás. Fordítsd meg! Jaj, Árpád nem tudta széttörni. Elvetettük, ez az első csapás. Első csapás. Tanti Árpád itt van Cilla. Teljesen rögtön. Négy. Ember, töritek össze, menjünk, lépünk belé, a lábunkot vágják össze. Nem. Nem? Hogyne? Hogyne? Hátikállal is megcsinálhatjátok ott. Hátikáikán. Úgy kiraknának a lábunkot, nem érni.